A haveromat jobban érdekli egy 450 000-es cipő, mint a barátságunk. A barátom 450 000 forintot, egy $200 költött egy pár cipőre. Szerintem ez őrültség volt, de nem szóltam semmit. Rettentően büszke volt rájuk, és mindenhová ezekben ment. Egyik este elmentünk egy klubba, ő pedig ezeket viselte. Nagyon jól érezte magát, de észrevetem, hogy valaki folyamatosan neki megy. Figyelmeztetem, hogy legyen óvatos, de csak nevetett rajta. Később kint voltunk, és az illető megint neki ment. Ezúttal ráöntötte az italát a barátom cipőjére. A barátom tajtékzott a dühtől, és elkezdett ordibálni vele. Az a fickó bocsánatot kért, és felajánlotta, hogy vesz neki egy új italt, de a barátom nem hagyta annyiban. Tovább kiabált, míg végül az ember egyszerűen elment. Barátom még mindig dühös volt, és folyamatosan arról panaszkodott, hogy milyen drágák a cipői. Mondtam neki, hogy nyugodjon meg, ez csak egy baleset volt. Ő rávágta, hogy ezt én nem érthetem, mivel nekem semmim sincs, ami értékes lenne. Megrendített, amit mondott, de túlléptem rajta. Másnap felhívott és bocsánatot kért. Azt mondta, csak mérges volt a cipője miatt, és nem gondolta komolyan, amit mondott. Megbocsátottam neki, de nem tudtam nem gondolni arra, hogy nevetségesen viselkedett. Végül is csak cipők voltak.